Az USA függetlenségi nyilatkozata. Kezdjük is az egyik legismertebb egyenlőségről szóló nyilatkozattal, ami bizonyos értelemben az egyenlőség fogalmának egyik jelentés eredete is. Mindannyian emlékeznek arra, hogy Thomas Jefferson, amikor megírta a függetlenségi nyilatkozatot, ezt írta. Nyilvánvaló igazságnak tartjuk, hogy minden ember egyenlőnek teremtetett. Ha itt megállnánk, és elgondolkodnánk ezeken a szavakon, azt mondanánk, nos, milyen teljes ostobaság. Hogy írhatott ilyen nyilvánvalóan érvénytelen mondatot egy olyan ember, aki olyan intelligens, olyan művelt, olyan világértő, mint Thomas Jefferson? Thomas Jefferson, mint annyi kortársa, rabszolgatartó volt. Azt állította volna, hogy a rabszolgák egyenlőnek teremtettek a nem rabszolgákkal? Vannak, akik magasnak, mások alacsonynak, néhányan erősek, mások gyengének születnek. Néhányan okosak, mások buták. De nyilvánvalóan Thomas Jefferson nem ebben az értelemben gondolta, hogy az emberek egyenlőnek teremtettek, hogy úgymond klónok lennének. Ez nem az a jelentés, amire ő gondolt, és ez nyilvánvalóvá válik, hogy ha nem állunk meg a függetlenségi nyilatkozat olvasásánál ezen a ponton, hanem folytatjuk az azt követő mondatok olvasását. És ami a függetlenségi nyilatkozatban követi azt az állítást, hogy nyilvánvaló igazságnak tartjuk, hogy minden ember egyenlőnek teremtetett, ott folytatódik, hogy teremtőjük bizonyos elidegeníthetetlen jogokkal ruházta fel őket, amelyek közé tartozik az élet, a szabadság és a boldogság keresése. Amikor Thomas Jefferson és az alapító atyák azt mondták, hogy minden ember egyenlőnek teremtetett, egyáltalán nem állítottak valamit a genetikai összetételükről, vagy fizikai jellemzőikről. Inkább azt állították, hogy egyenlőek a törvény előtt, hogy egyenlőek Isten szemében, hogy minden egyes ember önmagában értékes, hogy minden egyes embert önmagában komolyan kell venni, mint emberi lényt, és nem egyszerűen csak eszközként kezelni mások céljainak eléréséhez. Természetesen még ebben az értelemben is az alapító atyák olyat prédikáltak, amit nem gyakoroltak. Maguk is jól tudatában voltak, mert ez az egyenlőség fogalma természetesen összeegyeztethetetlen volt a rabszolgasággal. És a függetlenségi nyilatkozat logikája, kidolgozása végül is a rabszolgaság eltörléséhez kellett, hogy vezessen, mert ez megsértette az egyenlőség alapvető fogalmát, az emberek egyenlőségét a törvény és a teremtő előtt.